improvizálni. Áttettük a jegyünket, ez most így néz ki a Madár Színházban jelenleg. Tehát jelenleg ezt kaptuk 10 000 forintért. Helyfoglalás, Mutasd be, hogy az Open Webben megjelent egy cikk a hálátlan dögökről, illetve az opera fesztiválról, ami szerepeltünk a hálátlan dögökkel júliusban, ezt most érkezett meg hozzád, ugye? Igen, most nemrég érkezett a postán, 2 héti levelezés után. Itt van Dry Blazer Soulisten, 3 fúvós játékos, plusz az akkordkvartett. Zongora sincs benne, ahogy látom, és karmester sincs. És gyakorlatilag csak én maradtam ki a stáblistából, ugye? Igen? Igen. Nagyon jó. Zu großes Thema für eine allzu effektvolle, flapsig-grausige, ambivalente Produktion. Die München Open Festspiele auf Wegen. Az, hogy ez valami ilyet jelent, hogy ez a nagy téma egy ennyire túlságosan vagy ilyen hatásos és mi az, vérfagyasztó és ambivalens produkcióként, hogy a müncheni Open Festspiele az kerülő úton jár, vagy valami ilyet jelent, azt hiszem. Végén? Az valami ilyen, vagy és ez kérdésként van. Keressünk itt valakit, aki perfekt németes? Nem. Az lenne jó. Misshandlung. Diese werden multiperspektivisch, dabei pseudonaiv und zynisch. Na jó, folytatjuk, keresünk valakit, aki le tudja nekünk fordítani ezt a cikket.